Sziasztok, Atletix vagyok, és itt vagyok a GTA San Andreas szabadmászkálás második videóval, és most elkötöttem egy ilyen rendőr motort, vagy rendőr robogó, vagy faszom tudja mi ez. Most itt ezerrel repesztek az autópályán, most itt felmegyek ide. Ó, bazd meg, nem igazán sikerült. Ó, kaptam 21 dolcsit. Na, ebből már gazdag leszek. Ah, jó van, majdnem neki mentem annak a szarnak. Kéne csinálni valamit. Csak nem tudom mit. Oh, taxizunk! És megmutatom, hogy kell taxizni kurvára ingyen. Úgy kell taxizni, hogy megnyomjátok a shiftet. Na, várjál. Úgy kell ingyen taxizni. Így. Na, így kell ingyen taxizni. Kurvára ingyen van. Várjál, hogy is van? Ó, bazd meg! Odébb ugrok neked, figyeld. Ugye milyen kedves vagyok? Ah, na, itt egy taxi! Állj meg! Állj meg, te buzi! Júj, ne! A rendőrbarátok egyedüljáró rözik! Az hogy a faszomba sikerült neki? Pedig általában a zsírok mindig ketten szoktak lenni. Az úgy konkrét viszont, és nekem nem is olyan rossz. Ott megy a tűzoltó bácsi. Jaj, de balfasz vagyok. Átmentem a piroson. Jaj, de repesztek. Bazd meg, hogy eljövök a balfaszok között. Jajaj, most állok meg. És még mindig nem. Hú! Ó! A fánk! Itt szobálnak fánkot a rendőrök. Lefogadom. Na, de közben engem köröznek, úgyhogy menni kéne. Üssük el! Puf! Dögölj meg, te hülyegeci. Bolt. Hát bolt. Itt egy csomó bolt. Bolt. Ez mi a fasz? Hát valami biztos. Menj már az utamból, te hülyegeci. Stég. 25. Júj. Majdnem neki mentem. Majdnem. Vezetési tapasztalat. Plusz. Ugrassunk. Át tudok menni? Bazd meg, de lassultam közben. Mi vagy te, buzi? Ó, annak még folyik a vér a fejéből. Ó, jó kis fegyó. Van egy autós. Állj már meg. Sehol, bazd meg. Ó, ezzel bazd meg mindenki egy lövés. Megállsz, vagy meghalsz. De csicska! Na én azután már nem futok. Az is biztos. Defekt. Az első gumi szerintem defektes. Nem. Új, itt a házikóm. Ja, ezt még nem vettem meg. Azt hittem, hogy ezt már megvettem. Akkor mégse. Bazd meg, nem tudok átmenni. Most viszont nem fogom azt megvenni, ezt a szart. Nagy erre gyertek, mocskos zsaruk. Ott a helikopáter! Ez menő manó fegyver. Jaj, bazd meg, kinyírtam magam. De béna vagyok, rohadjak meg. Ó, jaj. Na menjünk. Ingyen taxi! Ne, és pont zöldet kap. Ó, bazd meg. Nem baj, lesz ingyen biciklim. Nem kell venni. Tekerjünk! Tyű, de szupi! Kurva szarom úgy. Oda fölmegyek, figyeld. Na, tekerjél már, hülye vagy? Oha, most le. Jó?
Vaj, fasz! Na menjünk oda merre. Ó, kell az a járgány! És pont parkol. Ez kell nekem. Ez kell! Mert ez nekem kell! Upszi, össze is törtem. Aj, béna vagyok. Elmentem a kettő között, mint állat. Vrum vrum. Most engedtek ki a sítről, én meg itt balfaszkodok a rendőrök előtt. Hú! Abban majdnem neki mentem, ennek már neki is mentem. Ez mi, templom? Nem biztos. Ez a rendőrség itt? Aha. Akkor nézzétek most mit szerzek. Ójaj. Bazd meg. Várjatok, ez mi? Ez mi? Most fogok egy vibrátort. Nincs nálam fegyver. Ne, bazd meg! Meglátták, hogy van nálam fegyver. Na, most. Mi? Hú. Na, megkeresem azt a vibrátort, azt akkor vége is a videónak. Ajt, gombot. Azt hiszem itt lesz. Figyeld, az vibrátor? Szerintem az az. Feldugom valamelyik rendőrnek a seggébe. Csőpajti, van egy spanglid? Hát akkor rohadjál meg. Nem lesz meg. Tűz van a rendőrségen, meneküljön mindenki, aki csak tud. Meghaltam, jól van. Most szabadultam a sitről. Na jól van, ez már így kurunalmas. Na szóval, ez lett volna a GTA San Andreas szabadmászkálás második videó. Remélem sok mindenkinek tetszett, és kérlek titeket iratkozzatok fel a csatornámra. Na hát, ez lett volna tehát a videó, sziasztok, és iratkozzatok fel sokan!